Mopar, a Stellantis autógyártó koncern eredeti gyári alkatrészeinek márkaneve. Tökéletes alkatrészeket csak a jármű gyártója biztosíthat az ön autójához. 80 millió forgalomban lévő jármű, 167 piac, 1,2 millió Mopar alkatrész és tartozék és 75 Stellantis központ. A Mopar alkatrészek minden körülmények között optimális jármű teljesítményt biztosítanak. A Mopar az egyetlen alkatrészmárka, amelyet kifejezetten a Stellantis járműveihez fejlesztettek és gyártottak. A Mopar eredeti gyári alkatrészeket és tartozékokat ugyanazok a szakemberek fejlesztik, akik az ön autóját tervezik szigorú szabványok és magas minőségi kritériumok alapján. Szem előtt tartva a maximális biztonságot, kényelmet, megjelenést és időtállóságot, hogy járműve a jövőben is kifogástalanul működhessen. Újszerű innováció, szakértelem és biztos piaci jelenlét. A Stellantis 3 műszaki platformja, vezérelt járműkommunikáció, intelligens kezelőszervek, vezetéstámogató rendszerek. Már 33 féle tisztán elektromos és üzemanyagcellás jármű a Stellantis kínálatában. Tökéletes illesztések. Csak az eredeti gyári alkatrészeket és tartozékokat tervezik új módon, hogy tökéletes összhangban legyenek a jármű műszaki specifikációival és megjelenésével. Ez azt jelenti, hogy szereléskor az alkatrészek egyszerű és könnyű cseréjére számíthat, hiszen mindenkor tökéletesen illeszkednek a járművéhez. Mopar, a Stellantis eredeti gyári alkatrészmárkája. Játsszon velünk, és öné lehet a Mopar ajándékok egyike, vagy akár a fődíj!